Szeretettel köszöntök mindenkit, és talán nagyon kevesen tudnak róla, én már hónapok óta beszélgettem, illetve beszélgetek olyan katonákkal, honvédekkel, akiket arra kényszerítettek, hogy a haza védelme szolgálata helyett azon gondolkodjanak, hogy hogyan tartsák el mondjuk a családjukat, vagy hogy éppen hogyan fogják őket leszerelni és elküldeni a honvédségtől. Egyszerűen azért, mert nem kértek a Covid oltásból, mert hogy számukra kötelezővé tették a Covid oltást. Az azóta eltelt időszakban sem változtatott a hatalom az álláspontján, ezért aztán az elmúlt időszakban elkezdték leszerelni ezeket a katonákat, és akik eddig nem vállalták a nyilvánosságot, most már leszerelt katonaként vállalhatják a nyilvánosságot. Velük fogok ma arról beszélgetni, hogy mi történt velük, mi lesz a magyar honvédelemmel, főleg egy olyan világpolitikai környezetben, amikor látjuk, hogy a világ nem a világbéke irányába halad, egyre inkább erősíteni, fejleszteni kell és kellene a magyar honvédséget. Eközben jelenleg rengeteg kipróbált magyar katonát, akik akár külföldön, Irakban vagy éppen Koszovóban szereztek komoly tapasztalatokat, őket leszerelik, elküldik, és azt látjuk, hogy emellett még egyfajta fiatalítás címén még több katonát fognak a következő időszakban elküldeni. Azt gondolom, hogy ez innentől kezdve már nemzetbiztonsági kérdés, a honvédséget, a honvédelmet erősíteni kell, különösképpen amikor azt látjuk, hogy a fiatalok nem gondolkodnak az ilyen jellegű pályákban, mint akár a rendvédelem, vagy akár a honvédelem. Beszélnünk kell tehát arról, hogy ma már akár egy komplett ezred vagy zászlóalj, majd mindjárt megbeszéljük, hogy hány katona hiányozhat, egyszerűen a Covid oltások miatt ez elképesztő, úgyhogy ma olyan honvédekkel, olyan katonákkal fogok itt beszélgetni, akiket nemrégiben leszereltek. Tartsanak velünk! Hát akkor szeretettel köszöntöm Önöket, ugye 8-an vannak jelenleg itt, de hányan lehetnek azok a magyar katonák, honvédek, akiket leszereltek, vagy leszerelnek amiatt, mert nem kértek a kötelező Covid oltásból? Pontos információkkal nem rendelkezünk, erről a Honvédelmi Minisztériumot, illetve a Magyar Honvédséget kellene kérdezni, ők tudják pontosan, mi csak pletykák, illetve részinformációk alapján állapítottuk meg, hogy több száz. Több száz, tehát akkor az mennyi? Akár egy ezred is eltűnhet a honvédségtől, vagy zászlóalj? Hát körülbelül egy zászlóalról beszéltünk. Egy zászlóalj eltűnhet a honvédségtől, egyszerűen a Covid oltások miatt. Mennyire állja meg a helyét, ugye közben itt a neveket majd mutatjuk. Én azért itt látom, hogy van önök között őrmester, főhadnagy, zászlós, szakaszvezető, főtörzsőrmester, százados és alezredes is van önök között. Tehát mekkora veszteség a honvédségnek az, hogy önök nem lesznek katonák? Hogy látják, mekkora az utánpótlás a honvédségnél? Jönnek a fiatalok? Jelentkeznek katonának? Hát sajnos nem igazán, tehát maradjunk annyiban, hogy nem igazán népszerű ez a pálya, magában a kötöttségek és a szolgálat viszontagságai miatt. Tehát szerintem mindenki szívéből szólok, amikor azt mondom, hogy mindannyian voltunk árvizen, határvédelmen, több hónapot. Négyen. Tehát hogy egyszerűen elképesztő, hogy milyen körülmények között szolgáltuk a hazát, és ez teljesen méltatlan hozzáállás ahhoz képest, amit mi ebbe mint magánélet tekintetében, és mint fizikai és szellemi hozzájárulás adtunk így ehhez az egészhez. Hozzáfűzhetnék még annyit, hogy az mellett, hogy nem biztos, hogy olyan népszerű lett a katonai pálya, az mellett, akik benn vannak most. Őket is így baráti alapon körbe lehetne kérdezni, hogy mennyi az, aki maradni akar. Ezek után. Hogy ez a dolog, ami velünk történt, mit okozott bennük? No, hogyan kezdődött? Ugye az előbb említettem, hogy 2020 decemberében ugye ennyit tudunk, gyakorlatilag elrendelték a kötelező Covid oltást. Hogyan értesültek erről? Mi történt a honvédségen belül? Hogyan közölték ezt? Szivárgott szépen befelé. Tehát ez nem úgy nézett ki, hogy kiállt, nem tudom, egy tábornok, és azt mondta önöknek, hogy most mindenki beoltatja magát, hanem akkor elhagyja a honvédséget. Szép lassan szankciók, fenyegetések, stb. Én konkrétan időszakokra osztanám ezt.
Tehát ugye legelőször a honvédség ugyanakkor találkozhatott az oltással, az oltóanyagokkal, amikor azok megjelentek. Ugye 2020. december legvégén érkeztek meg az első oltóanyagszállítmányok, és az első oltópontokon a katonákat már fogadták 2021. januárjában. Ebben az időszakban ajánlott volt, még nem kötelező. Kötelezővé 2021. október 28-án, 29-én az 54/2021-es számú honvédelmi minisztériumi utasítást tette. Az első körben, tehát voltak éppen a kötelező oltás, minimum az első, az egy oltás felvételének határideje, az 2021. december 15-e volt. Ez csak azért megdöbbentő, mert hát addigra már ugye túl volt az ország a nehezén, mondhatjuk azt, a Covid történetnek. Tehát akkor rendelték csak el, tehát már majdnem 2022-t írunk. Igen, a kórház szolgálat alatt, ugye emlékszik mindenki arra az időszakra, amikor több száz magyar honvéd teljesített szolgálatot a kórházakban, akkor például még nem volt kötelező. Mire nagy részt már a honvédség kivonult abból a feladatból, hangsúlyozom nagy részt, addigra azután hozták meg kötelezővé. Ez döbbenetes. Az előbb ugye azt mondta, hogy addig, ameddig ezt így nem mondták, hogy kötelező, addig ugye különböző fenyegetések hangzottak el. Ezt hogy kell elképzelni? Tudnak erre ilyen példát mondani? Hát, nem tudom, egy felettes odajött, és azt mondta, hogy ha ezt nem teszed meg, akkor rendszeres zaklatások például, hogy be vagy-e már oltva. Csak egyszerűen ennyi. És ezt képesek voltak hetente. Képesek voltak minden szolgálat után megkérdezni. Tehát minden nap jelenteni kellett. Így van. Minden nap jelenteni kellett. Volt erre egy felület, jelentem, még nem vagyok beoltva. Statisztikai adatot gyűjtöttek gyakorlatilag napi szinten. Nem volt kibúvó, tehát én Covid pozitív voltam 21 novemberében. És mivel hogy én aktív véradó vagyok, vérteszt, miután ugye tehát a vérvizsgálat lezajlott, az oltóközpont az engem megkeresett, hogy mivel hogy én egészséges vérrel rendelkezem, ezért engem várnak. És ennek ellenére mégiscsak leszereltek. Tehát rá egy hónapra, vagy kevesebb, mint egy hónapra mégiscsak leszereltek. Hogy ehhez a témához szeretnék fűzni megint 165-szörös plazmaadó, meg 58-szoros, 18 éves korom óta adok vért. Rendelkeztem a védettségi kártyával, rendelkeztem a szerintük az ő általuk validált laboratóriumok által rendelkeztem védettségi kártyával végig. Tehát ennyire nem számított semmi, csak a szuri. Így jegyezném meg, hogy a mi alakulatunknál voltak olyan beosztások, ahol még a kötelező oltás előtt azt mondták az illetékesek, hogy aki nem veszi fel a kötelező oltást, azt a jelenlegi beosztásából kiveszik, át fogják helyezni, tehát rengeteg katonát zsaroltak, hogy akkor maradhat a beosztásába, illetve akkor fog beosztást kapni, hogyha fölveszi az oltást. Volt olyan gyűlés, ahol nyíltan bejelentették, hogy aki nem veszi föl az oltást, annak például 2022-es évre nem fogják engedélyezni a másodállását. Tehát ez még a kötelező oltás előtt volt, és utána kaptunk hivatalos felhívást kötelező védőoltásra írásba. Kiegészítésképpen még annyit hozzátennék, hogy ugye mindegyik évben szokott lenni évvégén egy teljesítményjuttatás, tehát akik átlagon felül teljesítenek, azokat szokták, pénzjutalomról beszélünk, ezzel szokták őket díjazni. Na, itt azokat is lehúzták, egyes bajtársaink szerint. Ilyen volt, hogy mivel nem volt beoltva, ezért neki a teljesítményjuttatás nem járt, tehát itt pont nem a teljesítményét nézték ebben a tekintetben, illetve hallottunk olyan esetekről is, ahol tanfolyamokról húzták le az illetőt, hogy nincs beoltva, akkor ő már arra nem megy. Nem akarok valótlant állítani, tehát bizonyos, hogy egyes külföldi tanfolyamoknál lehet, hogy ez előírás volt már akkor, mondjuk amerikaiaknál, de ez is benne volt. Tehát akkor eljutottunk oda, hogy azt mondták, hogy kötelező, tehát be kell oltani. Aki ugye nem oltja be magát, őt elküldték
fizetetlen szabadságra? Jól tudom? Pontosan igen. Fizetetlen szabadságra fizetetlen küldték. szabadságra rendelkezési állományba. Tehát a rendelkezési állomány ez azt jelenti, hogy aki nem kap beosztást valamilyen oknál fogva, azt rendelkezési állományba teszik. Megkapja a fizetésének 70-75%-át, ott ül a telefon mellett, ha hívják, fölveszik, és azt mondja, hogy parancsértettem. De megkapja a fizetésének az x százalékát. Tehát most, akkor... Igen. És most mi úgy voltunk fizetetlen szabadságon, rendelkezési állományban, nyilvánvaló, hogy ott kell képletesen mondva a telefon mellett, tehát hogyha valami feladat végrehajtás van, akkor természetesen annál jelen kellett volna, vagy jelen kell lenni. De közben nem kapták meg a fizetésüknek mondjuk a 70%-át? Semmi. Tehát egy fillért nem kaptak? Egy fillért nem kaptak. Na most ebben a helyzetben ugye nem kell túl nagy empatikus képesség, hogy az ember belegondoljon abban, főleg ha esetleg van családjuk, hogy pénz nélkül éhen halnak. Mit tudtak csinálni? El tudtak menni addig másodállásba, vagy valahova dolgozni? Hivatalosan, tehát a másodállást volt, akinek engedélyezték, ez alakulatonként változott. De volt, akinek kategórikusan kijelentették, hogy nem. Volt olyan önök közül, akinek kijelentették, hogy nem mehet el? Igen. Vállalhat másodállás? 2021. decemberében, amikor még a megfélemlítés időszaka tartott, akkor notorikusan kijelentették az előjáróink, hogy nem lesznek engedélyezve a másodállás kérelmek, akármit teszünk. Akik beadtak januártól másodállás kérelmet, 2022. januárjától, tudomásunk szerint az első körben szinte mindenkit elutasították, és a későbbiekben valaminek a hatására lettek engedélyezve mégis. De nagyon sokan például pont ezért nem adtunk be másodállás kérelmet, mert ezzel küldtek minket el, hogy úgyse lesz engedélyezve. Na most ez nagyon súlyos zsarolás, amiről beszélünk. Tehát konkrétan, hogyha éhen halnak, vagy a család éhen hal, akkor ha nem oltja be magát, az egy nagyon durva zsarolás. Próbáltak ez ellen valamilyen jogorvoslattal élni? Akár azóta? Igen. Bocsánat. Az én esetemben nem engedélyezték a másodállást, tehát írásba ment a beadvány, erre rájött a illetékes, hogy nem engedélyezem. Én kértem hivatalosan egy állásfoglalást, hogy legyen kedves megindokolni, hogy miért nem engedi a másodállást. Nekem egy olyan vállalkozásom volt, ami előtte lévő években, minden évben nagyon sokat adakoztunk különböző segélyszervezeteknek. Volt olyan év, amikor a honvédség felkérésére kézműves tábort tartottunk ingyen. Tehát én úgy érzem, hogy egy példaértékű vállalkozásom volt, és ezt nem engedélyezték. És én hivatalosan kértem az illetékest, hogy legyen kedves megindokolni, mivel a HJT kötelezi őt, hogy meg kell indokolni, hogy miért nem engedélyezték a másodállást. Azt a választ kaptam vissza hivatalosan, hogy megvizsgálták a kérelmet, és úgy döntöttek, hogy 2021-es évre engedélyezik. Tehát eleve 22-re kértem az engedélyt, mert tudtuk azt, hogy megyünk a süllyesztőbe. Ezt kiegészíteni annyival, hogy ugye, ahogy ön is mondta, ez egy súlyos idézőjelben vád, zsarolás, de ez bizonyítani is tudjuk, hogy is volt olyan hely, ahol oda is írták az indokláshoz, hogy nem támogatom, mert nincs beoltva. Nem is egy. Tehát ez írásban. Igen, ezt az illetők valahol nem írták oda az indoklást, valahol viszont odaírták. Jogorvoslat? Próbálkoztak valamivel? Vagy belenyugodnak ebbe, vagy belenyugodtak ebbe? Nem nyugodtunk vele, nyilvánvalóan próbálkoztunk. Jogot tudó emberektől azt kaptuk, hogy nem tudnak mit támadni, mert annyira felépítették ezeket a jogszabályokat. De ezek honvédelmi miniszteri utasítása, ahogy mondták, vagy ez rendeletekben volt? Hol van ennek nyoma, törvény van erről? Mutattak önöknek ilyesmit? Lebontanám így először is, mert ugye először hogy a kormány kiadott egy rendeletet. Ez az 599/2021-es számú kormányrendelet volt, ezt 2021. október 28-án hirdették ki, hogyha jól emlékszem. És ugye ebben csak a jogi keretet, a jogi feltételeket teremtették meg arra, hogy a munkáltató, a mi esetünkben ugye a Magyar Honvédség, eldöntse, hogy kötelezi vagy nem kötelezi a munkavállalóit az oltásra, a Covid elleni védőoltásra. Egy nappal később, ha jól emlékszem, október 29-én az 54/2021-es számú hámutasítást kiadták, amiben a akkori honvédelmi miniszter úr eldöntötte, hogy kell.
Ez alapján értelemszerűen lettek intézkedések, és az alakulat szinten parancs felhívás kiadva. Ezekben a technikai részletek voltak nagyrészt leírva. Értelemszerűen ugye a katonaságban nem az a divat, hogy elkezdjük értékelni, hogy mit miért kell csinálni, de itt már akkor voltak olyan jogi anomáliák, amik a legtöbb embernek azért szerintem kiütötték a szemét. Mi ezekre például feltettük a kérdéseket, de nem kaptunk rá választ. Miért nem szereltek le? Tehát valakiben ebben a helyzetben, amikor ugye nem tudja eltartani a családját, vagy üres a zsebe, akkor ugye fölmerül az a gondolat, bár ugye amit én rendkívüli módon ellenzek, mert én azt gondolom, hogy jelenleg a honvédség létszámát, a katonák számát növelni kellene, honvédséget erősíteni kellene, mert ahogy az elején is elmondtam, a világ nem a világbéke irányába halad, a szomszédban háború zajlik, tehát én nyugtalan vagyok attól az érzéstől, hogy látom, hogy a honvédséget leépítik jelenleg, és olyan katonákat, mint önök ilyen őrültség miatt leszerelnek. Ettől függetlenül az önök szempontjából nyilván fölmerül a kérdés, hogyha egy fillér nincs a zsebükben, pénzt nem kapnak, akkor miért nem szereltek le? Háborús veszélyhelyzet. Különleges jogrendes veszélyhelyzet. Leszerelési tilalom. Na most létezett leszerelési lehetőség. Például, ha jól tudom, oltott katonák, akiknek nem kellett volna leszerelniük, ők más egyéb okok miatt viszont le tudtak szerelni. Létezik egy ilyen közös megegyezéssel. Az állomány illetékes parancsnok eldöntheti, hogy elengedi vagy nem engedi el a katonát. De én nem tudok olyan oltatlan katonáról, akinek engedélyezték volna a leszerelési kérelmét. Olyanról tudok, akinek vissza se válaszoltak a leszerelési kérelmére. Tehát gyakorlatilag ugye az a vicc, hogy egyrészt teremt a kormány vagy a hatalom egy ilyen helyzetet, de ugye a vészhelyzetre vagy veszélyhelyzetre hivatkozva akkor nem engedték. Ugye ami egy folyamatos vészhelyzet, volt a Covid miatt, aztán az ukrajnai háború miatt. Igen, és főleg ugye a HIT-t és a jogállásról szóló törvényt is úgy módosították, hogy még a járványügyi készültség van, ugye, ami 2020 júniustól folyamatosan volt, és fél évente hosszabbították. Tehát a mi leszerelésünket a járványügyi készültséghez kötötték, nem a járványügyi veszélyhelyzethez. Ugye a járványügyi veszélyhelyzet az megszűnt tavaly júliusban. A készültség az meg ugye idén, vagy hát tavaly december 18-ával is, ugye, és amíg az volt, addig nem engedtek leszerelni. Egy nagyon fontos dolognak tartom azt megemlíteni, hogy a kormányrendeletben csak annyit határozott meg, ugye egységesen mindenkire, hogy a munkáltatónak, amennyiben azt a döntést hozta, hogy ő ezt akarja, kötelezővé teszi a munkahelyén, a kötelező Covid elleni védőoltást, el kell küldenie a munkavállalót egy egyéves fizetés nélküli szabadságra. Arról sehol nem volt semmi a kormányrendeletben, hogy emellett rendelkezési állományba, másodállás megtiltva, a TB-t magának fizeti és egyéb dolgok, tehát ezért ezeket a részleteket, ezt lejjebb rakták oda, tehát vagy minisztériumi, vagy hadsereg vezetési szinten. Az látjuk most már, hogy mi volt a helyzet Magyarországon. Van-e arról információjuk, különös tekintettel arra, hogy Magyarország a NATO tagja, hogy más országokban volt-e, előállt-e ilyen helyzet a Covid oltásokkal kapcsolatban az ottani hadseregnél? Igen, a legtöbb NATO hadsereg, legtöbb NATO tagország hadserege kötelezővé tette szintén a Covid elleni védőoltás felvételét. Egy-két ország van, ahol ez nem történt meg. Svédországot most nem is sorolom, mert ugye ők még, ha jól tudom, nem NATO tagok, de például, ha jól emlékszem, akkor Litvániában nem volt kötelező egyáltalán. A legtöbb NATO hadsereg egyébként még hamarabb is kötelezővé tette, mint a Magyar Honvédség. A differencia annyi, hogy ők időközben ezzel leálltak, például az olasz hadsereg, vagy akár az amerikai hadsereg. Tehát az amerikai hadseregben is nagyon sokáig elhúzták, egészen tavaly decemberig, és ott, ha jól emlékszem, akkor valami 80 000 szolgálati személyt akartak eltávolítani. Ebben mindenki benne volt, az összes haderőnemtől, tartalékosok, nemzeti gárda. És ez azért nem történt meg, mert ott ugye volt egy olyan politikai nyomás, azért szavazták meg a republikánusok a minden idők egyik, ha nem legnagyobb amerikai katonai költségvetését, hogy cserébe ezt el kell, hogy engedje a kormány. El is engedték, 5 nap alatt meghozta Biden elnök úr a döntést. 8400 katona volt, akiket időközben mégis valahogy leszereltek. Ezeket most egyesével
jogorvoslattal kell, hogy éljenek, illetve, ha jól emlékszem, úgy volt megfogalmazva, hogy rehire, tehát felvetik nekik, hogy akar-e ezek után még visszamenni a hadseregbe, tehát újra alkalmaznák őket. Jó pár hadseregben, például az észt hadsereg esetében, ott már tavaly október végén már a észt legfelsőbb bíróság kiirdette azt, hogy a kötelező Covid elleni védőoltást elrendelő parancs törvénytelen parancs volt. Ugyanilyen váddal, vagy ugyanilyen ügyben a kanadai haderőnek a főparancsnoka jelen pillanatban, és ha jól tudom, még nem zárult le az ügye, bíróságon ül. Úgyhogy már a jogi és az egészségügyi tanácsadója is kihátrált mögüle. A jogi tanácsadó azt nyilatkozta, hogy már az elején, tehát cirka 1-1,5 évvel korábban jelezte neki, hogy nincs meg hozzá a jogalap, tehát ebből következőleg ez lehet, hogy törvénytelen, illetve az egészségügyi tanácsadója pedig jelezte neki, hogy lehet, hogy egészségügyi kockázatot rejt magában, tehát maga az oltás. Nem tudom, hogy hol áll az ügy. Amiket most én mind mondtam, ezek visszaellenőrizhetők, tehát az interneten teljesen nyílt forrásokból mindenki megbizonyosodott arról, hogy ez valóban így történt. Akkor végül, mint ahogy látjuk, a kormány, illetve a honvédség vezetése nem változtatott ezen az álláspontján, tehát elkezdték önöket leszerelni? Ez mikor történt? Így menjünk már végig, hogy kit, mikor, hogyan szereltek le? Így pár mondatban. Hát ez alakulatonként változott, mert elég nagy fejetlenség volt ez ügyben is, szóval tehát a közös, mi is ilyen bajtársaktól értesültünk, más alakulatoktól, hogy valakinek már kiérkezett ugye a papír, valaki még várta, tehát én is valamikor január 14-5-én jöttek meg a leszerelő papírjaim, és volt, aki már hetekkel előtte átvette. Tehát ez a vicces, mert amúgy meg a munkanélküli segélyezésben is, aki részt akart venni, addig nem tudta megtenni. Amíg nem volt ugye leszerelő parancs, meg nem voltak nála a papírok. Tehát ez is igazából egy nonsens dolog volt. De ez hogy kell elkezdeni, hogy behívták önöket, és elmondták, hogy le fogják szerelni, vagy ezt is kaptak egy papírt, hogy leszerelni? Semmi, csak egy papír. Az nyílt volt, hogy egységesen szerelne minket le, a törvényénél fogva, december 17-én. De arról nem kaptunk egyébként bentről visszajelzést, hogy valóban így lesz-e, mikor kapunk papírokat, kapunk-e papírokat, nekünk kell bemenni, ők fognak keresni, úgyhogy ez az, ami eltért alakulatonként. Van, aki még mindig várja a leszerelő papírt. Ön mikor kapta meg? Én január 17-én kaptam meg. Ön? Január 12-én kaptam, postán vettem át, de most én szeretnék egy pár mondatot így magamhoz ragadni. Én 2008 óta dolgoztam a Kaposvári Helyőrség zenekaránál, először mint beosztott zenész kerültem oda, aztán miután a főnökömet elvezényelték Fehérvárra, karmester helyettes lettem, majd karmester lettem, és én vezettem a Kaposvári Helyőrségi zenekart, amit nagyon-nagyon szerettem csinálni, és 2021 márciusában átestem ezen a betegségen. De ugye akkor már a zenekart, ugye mivel veszélyhelyzet volt, felmentették a zenélés alatt, tehát olyan szolgálatokat láttunk el, hogy például bekerültem a honvédelmi irányító törzsben voltam, Nagykanizsán a vízügynél dolgoztam. Akkor utána átkerültem Nagykanizsára kórházba, 24 őtétés fölött diszponáltam, tehát én adtam ki az utasításokat, mibe kell segíteni. Utána átkerültem Kaposvárra a rendőrségre, a körzeti megbízottakkal hajtottam végre ilyen fegyveres járőrözést. Természetesen a zenész kollégáimmal együtt. Utána átkerültem a kaposvári kórházba, ahol az oltópontokon segítettem ugye az egészségügyi dolgozóknak a munkáját. És tehát visszatérve, átestem a betegségem, megvizsgáltattam a véremet. Kaptam védettségi igazolást, hogy 2000 fölötti volt a milligram per ennek az egységnek, ami kell, hogy legyen a véremben. Megnyugodtam, van védettségi igazolványom, mi bajom lehet, engem főnök vagyok, nem fognak eltávolítani. Be is mentem a parancsnokhoz, hogy elmondtam neki a hozzáállásomat, és akkor mondta, hogy hát nem biztos, hogy ez úgy lesz, ahogy én azt elgondolom. És akkor gyakorlatilag ugye 6 hónap után le is járt ugye a védettségem, szintén elmentem vért vetetni magamtól, tehát hogy vérvételre mentem, és még mindig kimagasló volt a véreredményem. Megint igényeltem a védettségi igazolványt, és ennek ellenére,
hogy a véremben kimagasló az ellenanyagszint. Van védettségi igazolványom. Kérelmet írtam a legmagasabb egészségügyi vezetőnek a honvédségen belül. És elutasították a kérelmemet. És 14 év katonai szolgálat után azért az szerintem egy kicsit fájó. Tehát ha engem kérdeznek arról, hogy újra fel fogom-e venni az egyenruhát, én nem fogom. Köszönöm. Egyébként úgy tűnik ez alapján, amit elmondott, mint hogyha nyilván ez kicsit ilyen álnaív kérdés, tehát hogyha nem a védettség számít, hanem hogy a vakcinát ekesózni. Védettség nem körülbelül számított. ez látszik ebből a történetből Védettség is. nem számított nagyon sokunknak. Tehát részemről nagyon nagyot csalódtam a vezetőimbe. Tehát az, hogy hiába írtam kérelmet, hiába egyszerűen ott álltam tétlenül, és 2 gyermekes családdal vagyok, tehát szeretném egészségbe felnevelni a gyerekeimet. Nem egy kipróbált, most jó, akkor erről nem beszélünk, de... Még csak annyit mondjanak, hogy ki hogyan kapta a leszerelését, és mikor. Még aki esetleg nem mondta. Azt hiszem, ott tartottuk, igen. Én január 3-án kaptam ebbe az évbe, postán küldték meg. Postán. Hogy... Többiek? Én rendes, normális sétapapírozás keretében így hívjuk azt a protokollt, amikor bemegy az ember, és akkor átmegy az összes parancsnokságon, tisztázza magát, hogy mi volt, mi nem, mit lopott, stb. Mi maradt ott, ez az amaz, és akkor ezen a kereten végül a személyügyi főnökségnél simán átvettem a papírjaimat. Előtte meg 21. december 22-én adtam le a ruhámat, és utána éltem, mint hal a vízben. Víz nélkül. Január 23. a postai tértivevény, január 16-ai dátumozás, december 18-ai leszereléssel visszadátumozva. December 17-én szereltek, és január 15-én kaptam kézhez a postán ajánlott levélküldemény formájában a leszerelési parancsomat. Annyi kiegészíteni valóm van ehhez a dologhoz, hogy azért informális csatornákon, pletykákon keresztül én 2 nappal korábban már értesültem arról, hogy mit fognak művelni. Meg is lepődtem, mert ugye az eredeti meghatározott időpont ugye az volt, hogy 2023. január 1-ével, tehát egy komplett év, január 1-től január 1-ig. Illetve természetesen, és itt jön a lényeg, hogyha lejár a járványügyi készültség. Tehát a járványügyi készültség, ahogy már korábban említették, december 18-ával szűnt meg, ezért kellett minket december 17-ével leszerelni, mert akkor még erre lehetett hivatkozni. Utána már nem. És még annyi kiegészíteni valóm van ott az előző esethez, hogy itt, ezt most remélem mindenki jól érti, itt azt nézték, hogy végrehajtja a parancsot, vagy sem. Azért merek ennyire magabiztosan erről nyilatkozni, mert az amerikaiaknál szintén ugye ez volt az egyik fő kérdés, és elmondták azt, hogy oké, lehet, hogy megkapta a Medal of Honor-t, a legmagasabb kitüntetésüket tavaly, most viszont egy parancsot nem hajtott végre. Pont. Ők csak ennyit néznek az egészből. Nem hajtott végre egy parancsot. Voltak olyan jellegű megjegyzések is hozzánk, természetesen ezek ugye nem hivatalos folyamaton keresztül történtek, hogy parancsmegtagadók vagytok. Nekem csak egy kérdésem van, ha én parancsmegtagadó vagyok, akkor miért nem állok katonai ítélőszék előtt? Ezen kívül egy parancsmegtagadás azért az békeidőben is eléggé súlyos következményeket von maga után. Háborúban szerintem nem nagyon kell taglalni, hogy miért nem történt ez? Erre ők tudnák megadni a választ, viszont a kormány rendeletben, és ezt fontosnak tartom hangsúlyozni, ott már meghatározták azt, hogy mit kell csinálni azzal, aki nem veszi fel. Ez volt az, hogy elküldik egy 1 éves fizetés nélküli szabadságra. Végrehajtottam. Ha úgy nézem, akkor ez is egyfajta parancs végrehajtás volt. Nem tettek róla, hogy beletettek egy B gombot az A mellé. Egy parancsnál kiadják, hogy mi van, és ott nincs appelláta, meg esetleg talán. Szóval ettől függetlenül, hogy jogilag nem lettünk parancsmegtagadók, ettől függetlenül annak tartanak, vagy kezelnek minket, mert ennek
ha valaki el tudja magyarázni, hogy milyen katonai, egészségügyi vagy gazdasági értelme volt, akkor elismerem azt, hogy akkor biztos én vagyok az, aki rosszul értettem ezt az egészet. Köszönöm. Akkor ön maradt még? Hát én január 9-én vettem át a postán ilyen tértélevényen. A leszerelés. Igen. Hát az ilyenkor, amikor ilyen esetben ki kell adni és hol szolgált? Papírokat. Én a Honvédelmi Minisztériumban. Honvédelmi Minisztériumban. No hát a nagy kérdés az az, hogy most hogyan tovább. Tehát akkor jelenleg önök már nem katonák, vagy nem honvédek, nincsenek állományban, ugye? Akkor ez mindenkire vonatkozik. Tehát kvázi civilek lettek. Igen. Hány év után? Ugye ön azt mondta, hogy 14 év. 14 év, 255 nap. 14 év. Hát 12. 12 év. 8 év, 122 nap. 25 év. 25 év. Hivatalosan 18, 20 év, 138. Ön? 12 év. 12. 17. 17 év. 33. 33 év után. Atyaisten. No, hogyan tovább, csak röviden, hogy látják, honnan lesznek honvédek? Tehát hogy fogják föltölteni az állományt? Erre azt szokták mondani a katonák, hogy rajzolnak. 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 Persze. Rajzolnak katonákat. Nem tudjuk, hogy ezt hogyan fogják megoldani. Igazság szerint ez megint csak egy olyan dolog, hogy erre a kérdésre ők tudnának választ adni. De itt azért egy kicsikét a probléma túlnő szerintem a kormányon is. Tehát először is, hogyha a nevelés, tehát az ifjúsági nevelés, a szocializáció nem megfelelő, hiába van X férfi ebben az országban, ha ő nem akarja ezt, akkor higgyék el, hogy ha 10-szer ennyi pénzt fognak beleönteni, akkor sem fog segíteni az ügyön. Németországban szintén probléma, hogy nincs megfelelő mennyiségű katona, nincs elég önkéntes. És amikor én megkérdeztem egy német alezredest, hogy mi a probléma, nincs elég pénz, vagy nem elég jó a pénz, elmondta, hogy az átlag német kiskatona, a német átlag állampolgár fizetésének a 1,5-szeresét keresi. Van pénz. Ez már egy olyan probléma, ami pénzzel nem oldható meg. Tehát az összes toborzás, az összes kampányolás, a roadshow, meg az egyéb ilyen dolgok, hát hogyha ennyi év után nem vonták le a következtetést, hogy ez önmagában kevés lesz, ez egy olyan probléma, amivel sem ők, sem pedig a társadalom egyelőre szerintem nem tud mit kezdeni. A mi ügyünkhöz olyan szempontból van csak köze, hogy most, hogy ennyi x 100 fővel kevesebb lett a honvédségnek a létszáma, ez a még bent lévő állományra ugye munkaterher, tehát extra terhelést fog rárakni, ugye a mi feladatunkat is valakinek el kellett rakni. Ha valakivel fel lett töltve a mi helyünk, azt valahonnan el kellett venni, tehát ilyen dominóelv alapján. Katonailag biztos, hogy ennek nem volt értelme, mert mínuszba verték egy ekkora létszám tekintetében a hadsereget, nem pedig pluszba. Megint kiemelem, pontos létszámadatokkal csak ők tudnának információt szolgáltatni. Értelemszerűen mi nem fogunk belsős dolgokat, még így is, hogy már leszereltünk, tehát hogy most hányan vannak, konkrét számadatokról nem beszéltünk, és nem is fogunk beszélni. Egészségügyi értelmesebb volt, mert igazság szerint, ha jól tudjuk, akkor ugye mivel 18-ával, december 18-ával megszűnt a járványügyi készültség, az összes szabályzó is érvényét veszítette, tehát jelen pillanatban nem kötelező a Covid elleni védőoltás a Magyar Honvédségben. Egy nappal azután, hogy minket emiatt szereltek le, ha úgy nézzük. Na ez viszont őrület is. Tehát erre már tényleg nagyon nehéz jelzőket találni. Egyébként az előbb felvetett nagyon súlyos és jelenleg ügynél sokkal messzebbre mutató gondolataira csak annyit mondanék, hogy igen, tehát én is sokat töprengtem egyébként azon, hogy hogyan lehet azon változtatni, hogy a most felnövő nemzedékekben hát már nem buzog az a vágy, hogy mondjuk honvédnek álljanak, mint mondjuk régen a apáink, nagyapáink idejében. Hát körülbelül azt tudom mondani, hogy, és nyilván ez az állam, az ország vezetőjének a feladata, hogy de végül is most itt vagyunk a képviselői irodaházban, tehát itt kell beszélni ilyen kérdésekről, hogy talán egy gyermekmozgalom segíthet, amiben minden gyermek részt vesz talán, és egy hazafias neveléssel,
amikor ugye mi gyermekek voltunk, akkor még voltak ilyenek, jó, hát tehát itt semmiféle politikát ebben ne vigyünk bele, csak arra gondoljunk vissza, hogy amikor mi voltunk gyerekek, akkor elvittek minket, akár úttörők voltunk, teljesen mint hogy mi voltunk, mondom, tehát politikát azt hagyjuk, azt fejtsük le az egészről. Gyerekként engem nem is érdekelt, az érdekelt, hogy a Mókus őrs vezetője voltam, és elvittek minket Szegeden a szegedi laktanyába. És mi kisfiúként, gyerekként elkezdtünk érdeklődni, talán önöknek is vannak ilyen emlékei, hogy elkezdtünk érdeklődni a katonaság iránt, és elkezdett minket ez érdekelni, a honvédelem. És szerintem ez egy teljesen rendjén való és helyes gondolkodás volt, annál is inkább, mert az állam, hogyha nem így működik, akkor feladja az önvédelmi képességeit, abban óriási veszélyei vannak egy ilyen világban, ami, ahogy mondtam, nem a világ béke felé halad. De térjünk vissza az önök ügyére, mert tényleg ez egy nagyon messzire vezető téma lenne, az időnk az pedig vészesen fogy, hogy térjünk akkor arra, hogy mi a teendő. Tehát mit szeretnének most tenni? Belenyugodtak abba, hogy így leszerelték önöket, vagy valamit tenni akarnak és küzdeni akarnak az igazukért. Az előbb már elhangzott, hogy nem vennék föl újra az egyenruhát. Hát az, hogy szereltek minket le, ugye azt hozzá kell fűzni, hogy szerintem mindenképpen mondhatom, hogy nagyon méltatlan módon, mert ugye volt a fegyveres testületeket megillető 6 havi fegyverpénz. Tehát nekünk az már nem járt, tehát minket egy külön mondattal kizártak bőle. Hiába viszonylag az elmúlt 3 év szolgálatáért adták, nekünk nem járt, mert oldatlanok vagyunk. Minket december 17-tel úgy szereltek le, hogy nem voltunk jogosultak se a végkielégítésre, se a felmentési időre. Itt ülnek nagyon sokan 10-20-30 évvel, és semmit nem kaptak érte. Úgy rakták ki a hivatásra szerződésű embereket, katonákat, hogy ezért a szolgálati éveikért, amit feláldoztak, semmit nem kaptak, nem voltak jogosultak. Ez még hozzájön az mondjuk egy-két jutalom, ami szintén az utóbbi években történt, tehát ott is úgy lettünk lehúzva. 2021 nyarán már húztak le azért jutalomról embereket, mert nem voltak beholtva. Miközben ezzel a közvetlen parancsokunk se értett egyet, ez volt benne a szép. Anyagi szempontból kiemelendő egyébként, hogy ugye itt a leszerelésnél ugye se végkielégítés, sem visszaillesztés, jól mondom, remélem visszailleszkedési támogatás. Még aki csak simán nullára lett rakva, még az se járt a legrosszabbul, mert itt valakinek ugye hitelei voltak, az bedőlt, tehát most rengeteg pénzt kell visszafizetniük, ugye honvédségi lakás, szolgálati lakás nem játszik. Tehát itt vannak emberek sajnos, olyan oltatlan leszerelt katonák, akik mínuszban vannak nagyon keményen, és értelemszerűen akkor ebből következik az is, hogy egyébként erre mi szükség volt. Tehát ugye mondtam, hogy egészségügyi értelme nem volt, katonai értelme nem volt, gazdasági értelme. Miért érte meg az az államnak, hogy mi 1 éven keresztül ne tudjunk normálisan dolgozni, és abból miért ne tudjunk normálisan adózni? Ez kinek érte meg? Mi volt ebben az egészben a cél? Ha azt mondják, hogy hoznak egy döntést, mert számos országban, azért ezt elfelejtettem hozzátenni, hogy a lett hadsereg például egy jó példa erre, be kell oltatni magadat, ez a parancs. Beoltatod magad? Igen vagy nem? Nem oltatom be magam. Jó, nem is érdekel senkit se, hogy miért. Köszönjük az eddigi szolgálatot, köszönjük az eddig eltöltött időt, köszönjük mindazt, amit tettél, sajnáljuk, de ez a döntés, menjél, sok szerencsét a civil életben, és leszerelték normálisan őket. Ez még egy konkrét, korrekt hozzáállás lett volna, mert ebben az esetben mi is azt mondjuk, hogy rendben, megértjük. Katonák vagyunk, tetszik, nem tetszik, a politikai vezetés vagy a felső vezetés mindig is fogyóeszközként tekintett a katonákra, mindegyik háborúban. Már bocsánat, hogy ezt mondom, ez az igazság. Tehát én el tudom fogadni azt a tényt, hogy fogyóeszköz vagyok és lejár az időm. Egy katonának úgy gondolom, hogy ha háború van, pláne ezt tudatosítania kell magában. De akkor játszunk tiszta lappal. Mi szükség volt arra, hogy 1 éven keresztül ezt most így elhúzzuk? Semmi szükségét nem láttam ennek az egésznek. Ez egy ellehetetlenítésre ment, ez az egész eljárás, és annyival még kiegészteném, hogy mivel ugye kérdezte, hogy mi a célunk. Hát elsősorban mindenképpen szeretnénk azt elérni, jogi úton, jogi képviselettel, hogy erkölcsileg mindenképpen egy rehabilitációt elérjünk. Tehát ez a legfontosabb, hogy itt valaki
jogi úton megállapítsa azt, hogy itt nem mi voltunk a hülyék, illetve nem mi voltunk azok, akik hibáztak. A második az az anyagi kárpótlás. Ez kiemelten mondom, azoknak lesz a legfontosabb, akik most jelen pillanatban mínuszban vannak, nem nullán, tehát tartozások garmadái nehézkednek rájuk. A harmadik célunk, amit szeretnénk elérni, az pedig, hogy hát amennyiben szakemberek, jogi szakemberek megállapítják, hogy itt valaki hibázott, visszaélés volt, vagy ne adj Isten, törvénytelenség, akkor felelősök, akik felelősségre lesznek vonva. És a negyedik szempontunk pedig az, hogy amennyiben, ugyanúgy azt az Amerikai Egyesült Államok haderejében is megtették, illetve számos másik NATO hadseregben megtették, ha valaki az oltatlan, leszerelt katonák közül hajlandó lenne mégis visszamenni, mert van ilyen egyébként, nem sok, de van ilyen, akkor teremtsenek nekik feltételeket, illetve garanciát arra, hogy miután visszamentek, nem fogják őket ilyen és olyan úton, módon ellehetetleníteni odabent. Ez a 4 fő szempontunk létezik. Jogi, bírósági, parlamenti út. Melyiket látják járhatóbbnak? Munkaügyi bíróság, törvényszék. Magyar féllel feltételes a bizalmunk. Bocsánat. Mindenkivel alapvetően feltételes. Feltétlen bizalom nincs. De úgy gondoljuk, hogy egy nemzetközi jogi szervezet talán pártatlanabbul és objektívebben képes ebben ítéletet hozni. Természetesen, hogyha van olyan magyar fél, aki felajánlja a segítségét, elfogadjuk, mert nem vagyunk abban a helyzetben, hogy válogassunk. Mi magunk részéről a parlamentben kezdeményezni fogjuk különböző jogszabály módosításokkal, akár határozati javaslattal és egyebekkel, hogy ezt a helyzetet rendezzék. Szerintem az első és a legfontosabb lépést azt megtettük, azzal, hogy egyáltalán nyilvánosságra hoztuk, hogy mi történt a honvédségnél. Azzal úgy szerintem csak nagyjából voltak az emberek eddig tisztában, hogy a rendvédelmi egészségügyi dolgozók mellett például a katonákkal mi történt, de ezekkel a részletekkel senki. Én magam sem voltam addig tisztában, ameddig katonáktól nem jöttek a megkeresések, hiszen már önök előtt kerestek az elmúlt hónapokban honvédek minket. Én azt gondolom, hogy ez teljesen tarthatatlan, tehát amit most itt elmondtak, az fölfoghatatlan, és még egyszer mondom, van ennek az egész országra, az egész nemzetre vonatkozóan egy nagyon, nagyon negatív következménye. Hát, hogyha így haladunk, akkor a honvédséget ezzel csak leépítjük, hiszen éppen most beszéltünk arról, hogy a kipróbált, évtizedekig szolgált katonák helyére nem fognak valószínűleg olyanok érkezni, akik ezt olyan szinten el tudták volna a hazavédelmét látni, mint önök. Tehát én azt gondolom, hogy ezt politikai úton is rendezni kell, amellett, hogy természetesen felajánljuk a jogi segítséget, amellett, hogy a politikai cselekményeket nyilván végrehajtjuk a parlamentben, és megpróbálunk jogszabályilag is itt rendet tenni ebben a kérdésben. Itt a másik oldal részéről felmerülhetnek olyan kérdések, hogy miért nem vették fel az oltást. Ugye számos oka van, egyénenként változó, vallási ok, egészségügyi ok. Mondjuk ki, jó páran többet gondolnak a dolog mögé, mint ami szerintem valójában van, tehát összeesküvés elmélet, ilyen is létezik. Viszont azért a legtöbb katona elsősorban a jogi anomáliákat látta ebbe az egészbe. Az én jelentésem az volt az előjárom felé, hogy én hajlandó vagyok beoltatni magamat. Amennyiben a következő kérdésekre választ kapok, nem csak, hogy én, hanem az egész állományt egy jogi tájékoztató keretén belül igazítsák el. Először is most ez parancs, vagy nem parancs, mert hogyha parancs, akkor egy ilyen hozzájárulási nyilatkozatot, amiben egyébként több, tehát nem egyetlen egy példány volt belőle, nem egyetlen egy formanyomtatvány, tehát legalább vagy 4 vagy 5 különböző típus volt ebből, de ide is van írva, hogy önként befolyástól mentesen hozzájárulok a COVID-19 vakcina beadásához, tehát egy parancsnál ilyen nincs, mert a mi olvasatunkban ez egy önkéntes felelősségvállalást tartalmazó papír. Ilyen nem létezik hadseregben. Ha egy parancsnok kiad egy parancsot, akkor azért 100%-os felelősséggel tartozik, az át nem ruházható, és nem lehet
szétosztani a felelősséget. Tehát olyat nem lehet csinálni, hogy kiadom parancsba, és akkor utána egy hozzáállási nyilatkozattal, na akkor tessék, írd alá. Nem vagyunk jogilag képzett személyek, és pontosan ezért kértem azt, hogy tájékoztassanak minket. Taglal ez magába önkéntes felelősségvállalást, avagy sem? A harmadik kérdésem az volt, mert ugye nagyon jól leírták a végrehajtásnak a különböző részleteit, csak azt nem írták le, hogy abban az esetben, ha ne adj Isten, valakinek valami mellékhatása adódik, akkor hogyan történik a honvédség részéről az ő kezelésének mondjuk a finanszírozása. És a negyedik kérdésem pedig az volt, hogy mi a garancia arra, hogyha valaki nagyon-nagyon-nagyon legyengül, fizikailag alkalmatlanná válik mondjuk a szolgálata ellátására, mi a garancia arra, hogy nem fogják 0 forinttal kirakni az utcára? Én úgy gondolom, hogy ez 4 elég egyértelmű kérdés, itt nincs összeesküvés elmélet, 4 tiszta kérdést tettem föl, és erre szerettem volna választ kapni, de ezek a válaszok nem érkeztek meg. Én nem tudok egyetlen egy katonáról sem, oltatlan leszerelt katonáról, aki ezekre a kérdésekre választ kapott volna. Én hajlandó lettem volna beoltani magamat, de számos külföldi katonával szolgáltam együtt ugye, különböző missziókban. Sehol nem tudtak olyan oltási protokollról beszámolni, mint a Magyar Honvédségen belül, hogy kiad egy parancsot, majd utána aláírat egy ilyet. Hozzájárulási nyilatkozat. Ebből is több fajta volt, tudom. Jelen pillanatban, jól emlékszem, akkor a honvédségnél csak egy sima táblázatos van. Na de ez nekünk még nem volt elég ahhoz, hogy elengedjük a gyanunkat. Még olyan külföldi katonatárs is, aki kényszer nélkül is fölvette volna az oltást, még ő is azt mondta a saját beosztott katonáinak, hogy várjuk meg addig, amíg kiadják a parancsot. Mert ha kiadták a parancsot, minden felelősség az övéké. Ért minket olyan idézőjelben vád is, hogy mi van, félünk a szuritól? 2 oltási könyv van tele szurival, nem félünk, sőt nem csak elbírjuk, hanem még adjuk is, hogyha arról van szó. Egyszerűen arról van szó, hogy nem szeretjük, hogyha hülyének néznek minket. Egy katona nem feltétlen kell, hogy agyhalott legyen. A háborúkat általában nem a hülyék nyerik. Bocsánat, hogy így fogalmaztam, de úgy gondolom, hogy ezek olyan kérdések voltak, amire mindenképpen választ kellett volna adniuk, és ők ezt nem tették meg.